Látszik a nagy bedobások specialistája, bal hátvéd. Braithwaite. Braithwaite megy, és 11-es, mégiscsak megnyerhetik a dánok. Nordfeldt szabálytalankodik Braithwaite-tel szemben, és a 92. percben büntetőzít a dán válogatott. Eriksen ad egy remek labdát, Kimás meg tudja tolni, és ez rutinosan esik el. Próbálna visszahozni a kezét Nordfeldt, de már késő. Hát azok után, hogy tulajdonképpen egy szabályos gólt elvett a dánoktól, mondhatjuk, hogy megérdemelt. Mármint, hogy jogos a büntető, de ezt még be kell rúgni. Daniel Agger. Nincs jó helyen a labda. Most már talán igen. Ellenünk nem sikerült, ugye még az utolsó pillanatokban is volt zicsere a dán válogatottnak Debrecenben, de itt a hosszabbításban kicsikaratják a győzelmet. Agger és Nordfeldt tehát. És bent van. Nagyon magabiztosan hajtotta végre az ítéletet a Liverpool védője, és a dánok a 125. születésnap alkalmával mégiscsak győzelemmel ünnepelnek a jelek szerint. Daniel Agger pedig a 11. gólját szerezte ezzel a dán válogatottban, a 64. válogatott mérkőzésén. Nem jó irányba megy el Nordfeldt, nem volt esélye.